Na hello mindenkinek, Rafanir vagyok, ez pedig itt ismét az Attack on Titan Wings of Freedom. A végigjátszás utolsó részében említettem, hogy még vannak ilyen extra pályák, amin valamiféle titkos bosst kell elintézni, úgyhogy ezt most szépen meglessük. Egyébként most már ilyen free játékmód van, tehát lehet ilyen kéréseket elfogadni, ilyen küldetéseket végezni, ki lehet választani bármelyik karaktert, amelyiket csak akarjuk, tehát még ez a játék így utólag is tartogat efféle szórakozást. Aha, tehát sokféle küldetés van. Igazából nem tudom, hogy hogyan fogunk eljutni az a bizonyos bosshoz, ahhoz a gyantaszűz titánhoz. Lehet, hogy ezeket most végig meg kell csinálni, és úgy unlockolódik az a boss. Ez jó kérdés. Hát igen, itt van egy jó sok pálya, ilyen új pályák, amiket végig lehet vinni. Hát akkor csapassuk. Nézzük, mi lesz ebből. Ikizo! Egyből a lecsóba. Szóval ismét pacin vagyunk, és... Ó, a kis csaj már is veszélybe van. Na akkor... Spurizzunk, megmentjük. Krista, igen, Krista neve. Mocskos Kyojin. Teszed le a kis csaj. Oké. Itt most jöhet szép nagy tarkolja. Hát ez hatalmas élmény még mindig. Jó rég játszottam már vele. Ez a dolgom, Krisztina. Na, most mentsük meg a másik csajt. És pardon, srácot. Arminnál még mindig nem jobb biztos, hogy nem éven. Oké. Ezt a picút kapjuk le. Wow, belecsaptam a másikba is. Aztán az is megdöbbül. Yes, oké. Az a patálja is oda. Na, egész jól nyomjuk. Na most Ymirt mentsük meg? Jó van, megmentünk mindenkit. Milyen gyors pacin van. Ez mindig hatalmas élmény ezzel játszani. Már el is felejtettem, milyen jó volt ez. Hűha, ez nagyon jön. Ez az megvan. Ez az megvan, baby. Ne, teszed le! Teszed le a... én kis trap haveromat! Oké. Akkor Ymir erre van valahol. És az ellenség. Ez az. Abnormális, hogy nem elintézzük. Tipikus Ymir-féle megköszönés volt. Azt mondja, el kell jutni a piros felkiáltójelig. Oké, egy patány megvan. És egy tarkója. A rendes sima ügy. Nem olyan erős, mint Mikasa vagy Levi, és Levi, de nagyon menő. Vele is jól lehet harcolni. Baby titán. Na, föl is megvan. Fel a passzíra. Ó, az emberiség visszavág. Ó, Eren olyan csodálatos volt. Fel a pacira. Ez az a kék paci, amit vettem, nagyon gyors. Brutál kemény paci.
ilyen tarkód. Na ne, belakadtam a fába, ne. Oké. Most irány a piros felkiáltójel. Meglátjuk, mi van arra fele. Hűha, egy abnormális. Milyen csontos. És hogy vigyorog? Hűha, megesz. Na, megette a kamerát. És epikus zene kezdődik. Ó, egy vágás. Olyan jó az a zene. Epic. Ez egy boss volt? Egy csapás a tarkójára? Nagyon kemények vagyunk. Good job. Combat victory. Ó, még átvezető is van ezekből. Ó, ki fogom nyírni az összeset. Na, ez jó volt. Akkor csak ezeket kell megcsinálni ahhoz, hogy bejöjjön a titkos pálya. Na jó, szépen végigmegyünk az összesen. Itt a nyelvharapós csávó. Béke poraira. Na, egyből az akcióban. A két zöld szignál kapásból. A skinhead van veszélybe, a másikat meg nem tudom, majd mindjárt megnézzük. Átvágunk mindenen. Na, Ymir van veszélybe. A menő csajszi. Oké. Az a kézot kell nekem. Oké, egy jó cuccot szereztünk. Akkor tovább Ymirhez. Ymir! Megmentelek. Cuki Yuri partnerethez visszaviszlek. Valakit megmentettünk. Megy ez, mint a karikacsapás. Könnyű ez, mint az ágyban alvás. Reiner is bajban van. Kettőt egy csapásra. Tényleg nagyon megy ma. Ezt felveszünk, ezt is. Már 5 gyógycuccunk van. Egyet se kell majd elhasználnunk. A random csaj az még bírja. Akkor most ezt intézzük el. Hát ez furán jött ki ez a továbbpattanással, de nem gond. No problem. Milyen gyors már ez a ló, figyelitek? De hogy cikázik, mint a fel lenne gyorsítva a játék. Tényleg azért, mert ez a kék színű paci, amit vettem a játék vége fele. Mit csinált a háztető? Maga a paci hogy kerül oda, figyelitek?
Végül is. Ha ilyen menő lovaink vannak, hogy feljönnek a háztetőre, akkor nyert ügyünk van. Na jó. Hol vagy, keszeg? Pattanjunk fel. Na, nem bírsz átugrani egy kerítést. Na, gyerünk már! Itt tökölsz, na oké. És akkor spuri. Megmentjük azt a random csajt. Hol vagy? Hol vagy? Milyen belőtt feje van annak a titánnak. Ez az telibe. Már csak ezt a picút kell elkapni. Ó. Tényleg elismert OK és titánölő specialisták vagyunk. De level 99-en, halljátok? Mi ez? Valami molotov koktél? Na mindegy, királyú néz ki. És ki van már megint veszélyben a zöld szignálnál? Először a zöldhez megyünk. Mennyi paci van itt? Meg itt állnak egy helybe. Eren végzél a piszkos munkát. Ja, ne, Sasha van veszélybe, a krumpli lányzó, azt nagyon bírom. Azt nem ehetik meg a titán. Oké. Az az én pacim. Akkor csapassuk. Ez az. Váratlan titánok jöttek elő, csak nem lehet látni őket. Hol vannak? Na, ott van. Meglepetés! A szemét se bírja befogni, mert levágtuk a kezét. Ó, 3-ból vágtam bele egyszerre. Igazi titánhentes van fel. Na még Connie is gratulál nekünk, annyira királyú nyomatjuk a dolgot. Lassan gázom lemerül, de mindegy, ezeket még el tudom intézni. Oké. Ezt tökéletesen befejeztük. Egy gázom van összesen. Mi van ott lent? Valami különleges célpont jelent ott meg. Ez gyanús nekem. Érdekesen hangzik. Olyan mi lehet ott? Nem az szőrös titán. Na jó. Ez ott a gázt feltöltöm. Nem tudni, hogy mi jön arról. Szóval az is zene nagyon van. Tényleg, Firebomb. Ah, tényleg jól gondoltam, hogy molotov koktél. Na jó, nézzük, mi van ott. Valamit láttam ott, de őt még ezt elintézzük. Hogy ne legyen zavaró tényező. Ilyen valami pattogó titán, hol vagy?
Pillanatra úgy látom, hogy a 4 keze lenne. Ja, akkor ez egy ilyen izomkibi titán. Ja, mint tudja, hogy ki van gyúrva. Ez kemény, csáó. Oké. Na ez tényleg egy méltó ellenfél. Próbáljunk ki egy molotov koktélt. Na jó, ide gyógyulni. Végre egy igazi ellenfél. Élmény lesz ezt a trófeáink közé gyűjteni. Na, hogy csapassuk! Ez valami tényleg valami OP titán. Nagyon jól bírja a sérüléseket. Meg ennyire kigyúrt titán nem is rémlik, hogy lett volna eddig a játékban. Rossz a rálátási szög. Júha, elkapott. Na oké, egy láb mínuszba. Ez lassan felmorzsolódik az ereje. Ó, csak nem! Tudok ilyet is csinálni. Na jó. Így már is egyszerű. Na oké. Így már méltó ellenfél vagyok neki. Ja, de csak eddig tartott a titán üzemmód. Azért már látszik, hogy végét járja. Alaposan lesérült. Csak azt a kezét kell elintéznünk, és akkor támadhatjuk a sebezhető pontját. Az a titán üzemmód kapóra jött. Legalább kicsit megadtam neki. Ez az. Akkor, nagy barátocskám, ideje ezt befejezni. Egy vágás. Na, kinyitfant. Egy teljesítményt is elértem. Na jó, akkor ez egy kemény harc volt. Nagyon élveztem. Élmény volt így szép fokozatosan legyőzni. Akkor itt van a vörös felkiáltója. Na, egy boss. Bár ez semmi lesz ahhoz képest, az a kigyúrt állathoz képest. Az a nagyon kemény harc volt. Hát de ez ilyen max 3 ütés lesz. Hiába vigyorog itt a képbe. Mondom én, hogy 3 ütés lesz, figyeljétek. Ennyi. Mi volt ez a boss? Ez a másik sok 1000-szer keményebb volt. Hú, hát ez egy nagyon jó pálya volt. Combat Victory. A győzelmi szignált fellövi. Nagyon bír epic szövegeket nyomni. Hát ez nagyon jó volt. Külön tetszett az a nagy, hosszú, elnyújtott, kemény boss harc, amit azzal lenne a kigyúrt titán ellen vívtunk.
Na, az tényleg boss volt, nem úgy, mint az, ami a pálya végén volt. Na jó, srácok, úgy gondolom így elég lesz most már ennyi. És azt feltétlenül írjátok meg, hogy most szeretnétek, hogy ezeket a pályákról, erről az összes ilyen plusz pályáról videót készítsek-e, vagy elég lesz, ha majd arra a titkos bossról, arra a szőrös titánról csinálok majd még egy videót. Ezt írjátok meg kommentbe. Nekem jó mindkét verzió is, tehát szívesen végig darálom veletek együtt ezeket a plusz pályákat, ha igénylitek. Erennek mindig ilyen gyors volt a futása? Mint a Pocival együtt ő is felgyorsult volna. Na jó srácok, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem élveztétek a műsort. Ha tetszett a videóm, akkor nyomjatok egy lájkot, ha pedig még nem tettétek meg, akkor kérlek iratkozzatok fel a csatornámra. Ha pedig már fel vagytok iratkozva, akkor osszátok meg ezt a videót a barátaitokkal. Köszönöm, hogy a mai napon velem tartottatok, és persze találkozunk legközelebb. Na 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 ta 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 ta